A Nordic Walking az északi sífutásból alakult ki, hó nélküli időszakban használták kiegészítő edzésként, majd a 90-es évek elejétől kezdődően egy új sportággá fejlődött. Fő előnye az, hogy a teljes testet megmozgatja, így a láb és a felsőtest, az altest és a felsőtest izmait és izületeit egyaránt. A Nordic Walkingot azoknak ajánljuk, akik esetleg évek óta valamilyen okból kifolyólag nem tudtak mozogni, sportolni, és újra szeretnék elkezdeni. Valamiféle betegségből vagy esetleg sérülésből gyógyjuk fel, illetve idősebbeknek, akik szeretnének valamiféle rendszeres mozgást, de oly módon, hogy az ne terhelje túl az izületeiket. Nordic Walking egyetlen technikai eszköz a bot, amelynek van egy hegyes vége. Ebben az állapotában használjuk akkor, hogyha puha talajon Nordic Walkingozunk, és ehhez jár egy pici kis gumipapucs, amit akkor teszünk föl, hogyha kemény talajon, betonon vagy aszfalton használjuk a botunkat, szépen ráhúzzuk, és ez megakadályozza a bot elcsúszását. A bot magasságának kiválasztásakor fontos, hogy az alkar és a felkar derékszögnél nagyobb szöget zárjon be, úgy, hogy a bot vége a lábfejünk mellé van letéve. A Nordic Walking botnak van egy jobbkezes és egy balkezes botja. Ezt általában egy pici betűvel is szokták egyébként jelölni. A csuklópántot, mint egy kesztyűszerűen alulról hújjuk bele. Kis lyukba a hüvelykujjunkat tesszük, és a hüvelykúj és a mutatóujj nyergében van feltámasztva a bot, és az ujjunkat ráfogjuk a bot nyelére. Majd ráhúzzuk a tépőzárral a kezünkre. Nordic Walkingozás alapja az egyszerű séta, egyelőre bot nélkül, az ellentétes kar és láb mozgásával, úgy, ahogy szoktunk sétálni, talán egy picit arra figyelve, hogy egy picit nagyobb utat járjon be a kar. Jó, mehetünk bal láb, jobb kar. Lábbal lépegessünk, de természetesen ez is adódik. Jó? Amikor ez már nagyon jól megy, akkor majd megpróbáljuk azt, hogy picit nagyobb lépésekkel lépegessünk. Megvan ez a ritmus, megszorítjuk, kinyomjuk a szivacsból a vizet, amikor leszúrjuk, akkor meg is szorítjuk már a botnak a nyelét, vagy megszorítjuk és meg is toljuk magunkat bot segítségével. Soha nem függőlegesen szúrjuk le, hanem egy picit hátrébb. Ezt hívják hegyes szögnek. Nyúljon ki hátra és nyúljon ki. És el is engedhetjük a botot, ellazíthatjuk a kezünket. Meredekebb az út, ahol megyünk fölfelé, annál jobban előre kellene dőlni és támaszkodni a botra, illetve tolásra használni a botot. És amikor majd jövünk lefelé, akkor pedig arra kellene figyelni, kisebbeket lépünk, és mindig hajlítva marad a térdünk. Ebben az izmokkal tartjuk meg magunkat, soha nem feszünk ki a lábunk, mert akkor könnyebben megfogszunk és eleshetünk. Lefelé menetnél mindig pici kis hajlított lépésekkel.
könnyen megtanulható, testet átmozgató, gondolom igen hatékony sport. Különösen jó hatású, főleg az idősebb szervezetre. Én magamon érzem, hogy fáj a vállam, mert első bemelegítő gyakorlatoknál is alig tudtam megcsinálni ezeket a gyakorlatokat, és most úgy érzem, hogy semmim nem fáj, pedig szakad rólam a víz. Nem veszélyes, nem terheli túl magát az ember, viszont megmozgat mindent. Nagyon jó. Időseknek tudom ajánlani, akiknek fáj a lábuk. Gyorsabban megyünk, könnyedébben, úgyhogy ennyi. Az igazság, hogy én valamennyire tudok síelni, nem szabályosan, és ez nagyon jó, hogyha nyáron is tud valamit az ember csinálni, mi hasonló mozgást jelent. Futni szoktam, csak síelni nem merek nagy sebességtől, és ez ahhoz nagyon hasonlít, és nagyon tetszik, hogy ilyen lazán lehet csinálni, nem kell semmi extra eszköz, meg nem kell, hogy hó legyen, elég, hogyha van itt erdő, az van bőven, botom az van már, mert hát ez egy jó állítható bot a gyerek síelésére, most majd én fogom használni, amikor nem síelünk. Úgyhogy nekem nagyon tetszett. Köszönjük!